Szép estét kívánok mindenkinek! Ez a Trendy Ruha Webshop 7. sorsolása. Ahogy ígértem, akkor a Mikulás ruhát ki is sorsoljuk. Na nézzük, ki lesz a szerencsés. Gratulálok neked, Fodor Orsolya! Hatodik klikre kijött a neved, azért itt lássa mindenki, hogy itt ugye én bemásolok mindent, hogy mindenki benne legyen ugye ebbe a körbe, úgyhogy akkor Fodor Orsolya, neked gratulálok, légy szíves, ír nekünk egy üzenetet, hogy hova küldhetjük az ajándékodat, és ne feledkezzünk meg még a karkötőről sem, 1500 like a cél, hajrá, hajrá, ne feledkezzünk el róla, hiszen még karácsony előtt még mindig lennének ajándékaim nektek. Úgyhogy mindenkinek köszönök mindent, kellemes ünnepeket kívánok mindenkinek. Sziasztok!